Junior és senior urakat szeretném kérni a meeting pointba. Junior és senior fiúk, gyertek a meeting pointba. Junior men and senior men, please come to the meeting point. A mezőnyt Bitó Szilvia vezeti fel, mögötte Mitra Brankovic a második helyen, és Abonyi Csenge halad a harmadik helyen. A Tornado Team két versenyzője, Iványi Kata és Pács Kálmán előtt, mögöttük pedig Hegedűs Kata. Ők alkotják hatan ennek a futamnak a mezőnyét. És a következő körben már is a tettek mezeire léphetnek a hölgyek, hiszen meghalljuk majd a csengőt, és a kör végén pontszerzés. Bitó Szilvia vezeti fel ezt az utolsó körös sprintet. Őt Mitra Brankovic követi, második helyen. ...129, 2 pont, Mitra Brankovic, 34, 1 pont, Bitó Szilvia, 129, 2 points, 3-4, 1 point. Kata Iványi from Tornado Team now in the lead, followed by Mitra Brankovic from Serbia. We have points again by the finish line. We have a crash. Mitra Brankovic. ...15, 2 points, 34, 1 point, 15-ös 2 pont, 34-es 1 pont, Iványi Kata 2 ponttal gazdagodott, tehát Bitó Szilvinek van még 1 pontja. Újabb pontszerzés a vonal a befutó végén, kör végén, csak kimondom. Hegedűs Katának köszönjük. 15-ös 2 pont Iványi Kata, 1-es 1 pont Kovács Kámea. 15, 2 points, number 1, 1 point. Az esés után Mitra Brankovic próbál fölzárkózni a mezőnyre. After the crash, Mitra Brankovic is raising the pace and follow the competitors. Next points by the finish line. Magabiztos előnnyel vezet Iványi Kata, és szerez 2 pontot. 15, 2 points, és Kovács Kámea is 1 ponttal gazdagodik. Number 1, 1 point. Mitra Brankovic is fighting back and gained the 3rd place. With 5 laps to go, we have a leader in Kata Iványi, who was building a big gap with the competitors. In the 2nd place now we have Kámea Kovács, chased by Mitra Brankovic in the 1st place. 15, 2 points. Number 1, not 1 point.
15-össel Iványi Kata 2 pontot szerzett, Kovács Kámel újabb 1 ponttal gazdagodott. Amikor már csak 3 kör van hátra, az esése után Mitra Brankovic feljön a második helyre. A pontszerzés reményében, miközben Iványi Kata tovább és magabiztosan vezeti ezt a mezőnyt. Pitó Szilvia és Amonyi Csenge van még versenyben. 15-2 pont, 15-2 points. 1-2-9, Mitra Brankovic, 1 point. A szerb versenyző tehát az esés után visszaküzdötte magát pontszerző helyre. Kata pedig elkezdi a befutókörét, és magabiztosan halad egy futamgyőzelem fele. Kata Iványi in the first place started her final lap, and all other skaters are in the final lap now. And we have Kata at the finish line, 15, 3 points. Congratulations to Kata Iványi. 1-2-9, 2 points, Mitra Brankovic, and number 1, 1 point.